Tehát nézőpont kérdése, hogy honnan nézi az ember, hogyha ugye a kevésbé rosszat, honnan nézzük, hogy ez a 8 év, ami George Bush hatalmon töltött, ez eléggé szörnyű volt az Egyesült Államoknak, úgy külpolitikai szempontokat nézve, környezetvédelmi szempontból, szociálisan, gazdaságilag. Tehát egyfajta megkönnyebbülést okozhat egy új adminisztráció. De Bush kormányzat nagyon meg is osztotta Amerikát. Ilyen vonatkozásban tulajdonképpen egy új adminisztráció majdnem, hogy csak egy automatikusan már egy előrelépést fog jelenteni. Én azonban nem így nézem a dolgokat, mert szerintem a dolgok nem így működnek. A dolgok úgy működnek, hogy én ugye környezetvédelemmel foglalkozom például, hogy bizonyos dolgokat meg kell csinálni ahhoz, hogy mondjuk elkerülhetők legyenek elég súlyos következmények. Most azokat a dolgokat, amiket meg kéne csinálni, azokat például csak, hogyha mondom a környezetvédelmi szempontok nem maradok, akkor azokat nem lehet sem egyik elnök jelölt programjában sem nem megtalálhatók ezek. Tehát tulajdonképpen létezik egy ilyen status quo, amiben miután ez egy óriási pénzek, Amerikában óriási pénzek, amik ugye ilyen special interest, az magyarul. Special interest? Hát ez különleges érdekek. De az egy azt érti, igen, tehát egy a különleges, tehát ez ilyen nagy korporációk, nagy pénzekkel vannak a választásokban, amik ugye aztán később az ő pénzeik által megválasztott képviselőket nagyon gúzsba kötik. Tehát ez mindenhol van a világon, de Amerikában még nagyobb pénz. Ilyen módon tehát feláll ez a status quo, amiben nagyon kis mozgástér van. Tehát ilyenkor nagyon sok mindenről van szó választások ideje kapcsán, és aztán ehhez képest elég kevés szokott megvalósulni. Tehát én személy szerint inkább az olyan jelölteket, amit Ralph Nader képviselt a két előző választáson, amelyik a status quo-t valamilyen módon megkérdőjezi, tehát új elemeket hozzá be vele, tehát ki akarja mozdítani az egészet ebből, mert szerintem erre lenne szükség. Ez egy nagyon nehézkes, ez a két párti. Környezetvédelmi szempontból rossz az, hogy az Al Gore nem indul? Igazi dolog az ő környezetvédelme? Hát Al Gore mindenképpen egy jobb jelölt lenne, mint azok, akik jelenleg indulnak. Itt megint az lenne a kérdés, hogy milyen pénzen lenne Al Gore elnökké választva, mert nagyon sok, tehát itt nem itt jó szándékú emberek programokkal indulnak bele a választásokba, amiket aztán nagyon gyakran nem tudnak megcsinálni, vagy nagyon olyan formákban tudnak megcsinálni, amik nagyon sok kompromisszumot tartalmaznak. Itt nem az a kérdés, ez egy nagyon fontos, ez egy ilyen amerikai, szerintem ez Amerikából kezdődött. És most már Magyarországon is látom, hogy az emberek úgy tekintenek a politikára, hogy mint azok ilyen személyhez kötődők lennének. Tehát, hogy mint egy tényleg itt arról lenne szó, hogy most leigazoljuk-e, mint a fotball, vagy leigazoljuk a XY-t, vagy nem igazoljuk le, vagy ez lesz az edző, vagy az lesz az edző. A politikát szisztémák csinálják, tehát, hogy a politika elsősorban a szisztémáról szól. És miután a szisztémáról szól, olyan emberek kerülnek végül hatalomba, akik ebben a szisztémában tudnak eredményesen működni. Nem az a kérdés elsősorban, hogy ki kerül hatalomba szerintem, bár hát igen, de a fő kérdés mégse az, hanem, hogy mi a szisztéma. Tehát, hogy Amerikában azt látom például, hogy mit tudom én, hogy egy államkormányzója lehet a legjobb fej, miután a pénz szabadon mozoghat,
tehát nem tudsz olyan gazdasági, ezt láttam megtörténni Amerikában számtalanszor. Például volt egy most már nem emlékszem, valamelyik déli állam kitalálta, hogy még hosszabban megyek. Vágtok? Majd vágunk, de meg az se baj, hogyha hosszabb. Vagy nem tudom, mert jó, legyek nagyon szűk, vagy... Még, mit tudom én beszélni, még 2 percet. Tehát ezt láttam többször, például szeptember 11-e után például nem tudtak adót emelni. New York államban nyilvánvalóan szükség lett volna, mert több állami pénzre, már New York állami pénzre lett volna szükség. Nem tudtak adót emelni, mert abban a pillanatban, hogy adót emeltek volna, abban a pillanatban az egész ipar elment volna egy másik államba, ahol kisebb adókulcsok vannak. Ugyanígy déli államban megtörtént, hogy egy orvos egy ilyen rendeletet hoztak, ilyen orvos és biztosítva, és nem megyek bele a részleteibe, valamit meg akartak változtatni. Abban a pillanatban fele orvos elment abból az államból, mert nekik ez nem tetszett, orvos hiány keletkezett az államban, vissza kellett vonni az egészet. De abban a pillanatban, hogy van egy ilyen szabad mozgás, abban a pillanatban a politikusok keze nagyon meg van kötve, és nem nagyon tudnak mit csinálni. Egy adott beállt státuszkon belül tudnak tevékenykedni, amiben a szisztéma sokkal meghatározóbb, mint az, hogy X vagy Y, ami hát nem egy embert jelent, mert valójában a Bush az nem egy ember, hanem egy egész adminisztráció. De hát egyfajta elképzelés, egyfajta... Én mindig a szisztémát nézem. Szerintem az amerikai szisztéma ugyanazt reprodukálja újra, mert nem hozzányúlhatatlan bizonyos határokon belül persze demokraták, és azt gondolom, hogy most ugyanezt fog történni az elkövetkező 4 évben, hogy egy utolsó rövid kérdés, hogy szerinted az, hogyha olyan elnök lenne, aki vagy nő, vagy fekete, vagy valami specialitása van. Tehát ugye azért a mostani jelölteknek egy csomó specialitásuk van személyükben. Ugye szimbolikusan jelent valamit? Mondjuk például mondjuk egy fekete elnök mit jelentene a harmadik világgal való amerikai kapcsolatban? Hát itt megint az van, hogy a kapcsolatot a szisztéma fogja meghatározni elsősorban, tehát a gazdasági érdekek, a katonai érdekek, de annak lennének előnyei. Tehát egy fekete elnöknek nyilván lennének előnyei, mert valamennyire például a feketék és fehérek között levő szakadék talán közelebb kerülhet. Ilyen szempontból számítanak dolgok. A nő ugyanígy, hogyha Hillary Clinton megválasztanák, akkor egyrészt lenne egy ilyen, hogy nő. De ez megint csak szándékkérdése, mert nézheted úgy, hogy a Hillary Clinton egy nő, vagy nézheted úgy, hogy 2 család lényegében, ami mondjuk hát ilyen elmaradott afrikai országokra inkább emlékeztető, hogy 2 dinasztia harca. Hogy 2 dinasztia. York és Lancaster. Igen. Rózsák háborúja. Tehát ez itt megint csak többféle nézőpont vethető fel. És hát ugye vannak ilyen profi politikusi dinasztiák Amerikában, a Kennedyk is ilyenek voltak. És hát ez egy nagyon komplex helyzet, lennének jó, igen, az talán ráférne Amerikára, hogy nem megint egy ilyen fehér angol száz protestáns, igen. De mondom, én még mindig azt gondolom, hogy a helyzet kulcsa magában a szisztéma, és ez nem csak Amerikában, ez mindenhol így van, tehát, hogy és a szisztéma termeli ki ezeket az embereket, és aztán kerülnek megválasztásra. Köszönjük szépen!